Na, kezdjük is a bemutatást. Itt sül a vas. A vast azt a föld mélyén találjátok a anyákban, nézzünk csak bele. Elnézést, eszek egy sztéket. Na, igen. Nos, ebben a bányában voltunk, előző felvételeinket nem töltjük fel, mert nem volt hang, most kerestük a problémát, meg volt a probléma, mert ezek régi videók, amiket föltöltöttetek Bandicamről, és nem tudtunk rajta kiigazolni, szóval ennyi volt a probléma, semmi. Igen, egy kis követ szedünk nagyobbításra, szóval elnézést, hogy innen kell kezdenünk, de nem tehetünk róla. Előző videóinkban, hogyha lett volna hangegyrészt, háttérzelők lettek volna, most nem igen van. Na igen, azzal szeretnénk kezdeni, hogy megmutatjuk az alapkraftolásokat, bár ezt előző videómban is megpróbáltuk megmutatni, de nem lett túl fényes. Mivel alig van fánk, mert az összeset sütőbe tettük, ezért vágni kell. És megmutatom rajta, hogy hogyan kell craftolni. Mindent ugyanúgy kell craftolni, csak más anyagból. Sok az egyforma craftolás. Nem tudom, olyan egy-két pár nap múlva már ketten leszünk ezen az egyjátékos szerveren. Igen, most még csak egyedül tudom, már beszart a gépen, szóval mutatnám az alapkraftolásokat. Lapát, balta, csákány, kapa. És végül a kard. Igen, sütni szeretnénk néhány követ, szépség kedvéért. Ne legyen szalvaék, és nagyobbítani is szeretném, mert hát... Nem a legszebb. Nem a legszebb, igen. Ja igen, kakaó babon az van, de ott is van. A kakaóbab az a trópusi fán nőnek csak, de nem muszáj a csemetét megnöveszteni, amelyekül is menni fog, hogy kiütöd a fát, először kicsit raggolok, kiütjük a fát. A kakaóbabból egyébként csak is sütit lehet csinálni, majd azt is megmutatom hogyan. Majd sorjára kerül. Igen, mert most... Felszínén sokkal könnyebben kiállni. Hát nem, mert fogjuk mutatni blokkás csinálni, szóval... Itt az agyag, ezt kisütjük téglának szépen. Fogjuk a trópusi fa darabjait, így. Letesszük csak így ide. Így. Fogjuk a kakaóbabot, és rárakjuk. Ez szépen megnő, szépen gyorsan. És gondolom már kisült néhány darab. Igen. Ugye ezt azért csináltuk, hogy tudjunk kőtéglát készíteni. Pontban 8 darabot. A kőtégla az csak szépítgetési módszer. Igen. Kicsit tényleg laggolok. Így. Szerintem így kéne megoldani, mert jó így van. Jó. Így jó lesz. Azért még nem lenne rossz. Egyébként a ládát úgy kell craftolni, hogy mindjárt megmutatom. Itt szépítetek még. Na, fogjuk a 4 darab kőtéglákat, és ide lesz.
nincs vége a videónak, szóval bemutatok néhány dolgot. Mivel ez a mocsár itt rengeteg a gomba, szóval, hogy ne halljunk éjjel, mondjuk szedhetnénk párat. Igen, megmutatom, hogyan kell kraftolni a gomba levest. Mindjárt. Erre vigyázni kell, mert ritkán, de szokott lenni banya is. Meg banyaház is. Ami gondolom ismertek már, találkozhattatok vele. De ti, akik még nem játszottatok Minecraftot, azoknak csak úgy lássák, hogy milyen jó a játék. Alma. Nagyon szerencsés napom van. Hogyan kell kraftolni, azt ott hagyom, mert ugyanis el fogok is szaporodni. Ott látjátok, ott egy erdő. Nem nagyon szedek gombát, 2 darab elég lesz. Ja, igen, a rózsa, hát az nem túl sok dologra jó, csak... Ja, igen, a vízirózsa, igen, a vízirózsa, na. A vízirózsa itt a mocsárba szokott inkább lenni, lerakjátok a vízre egyszerűen. De máshova Nem túl sok dologra jó, szóval én nem szedem le, de ti leszeditek, az nem baj, az a ti dolgotok. Na igen. Minek itt? Így is lesz. Így. Mivel ennyi égett, azt hiszem már nem vége sokáig a videónk. Szóval gyorsan lekraftolok még néhány ilyet, és megmutatom, hogy a cukornádat azt mire kéne ráraknotok. Jön az este, tehát megmutatom olyankor mi a teendő. Az ágyat azt majd legközelebb megmutatom, hogyan kell kraftolni. Na de én mára ennyi voltam. Sziasztok!